Egy kis játszadozás a térképszerkesztővel és a karakterekkel, ami a Game Guru Maxnak a saját beépített karakter szerkesztőjével történik. Lerakok először is egy épületet. Mondjuk ide. Azt lehet látni, ha leraktam az épületet, onnan kitörli a növényzetet, valamint a terepnek az egyenetlenségét, azt igyekszik vízszintesbe hozni. Ezt úgy lehet láttatni, hogyha mondjuk elkezdem emelni az épületet, emeli hozzá vízszintesen a talajszintet. Ezzel nem kell foglalkozni, ezt automatikusan csinálja. Itt a start pozíció. Beállítom, hogy legyen fegyverem, mivel hogy ellenséges karakterekkel fogok állni. Csinálok egy kis dombot ide, hogy legyen egy fedezék. Ez itt a fölfele nyíl a fölfele, a lefele egyértelműt, meg elsimítom. Ezzel rámpát csinálok, meg minden más egyéb van. Megemelem a magasságot, automatice rakja rá a fákat, mert hogy be van neki jelölve, hogy automatice tegye. Csinálok egy rámpát. Hát szélesebbet. Így. Vissza ide. Lerakok egy karaktert, aki majd őrzi a épületet. Neki is vannak mindenféle beállítási lehetőségei, kövesse az útpontokat, visszavonuljon, meg minden. Én most nem foglalkozok, mindent hagyok az alapbeállításokon. Van neki egy magnum fegyvere. Na nézzük, mi történik. Ugye nagyon gyorsan elkezd velem hadakozni. Yeah, baby. Még teszek hozzá, igaz, hogy ezzel az egyel se bírtam. És amit meg szeretnék még mutatni, érdekességképpen, a vizuális logikával, ő a parancsnok, ő adja ki a utasítást neki, és neki. Vagyis azt jelenti, hogy csak ő venne észre, meg ő esetlegesen, amikor közeledek, ő még nagyon nem lát, itt hátul, de mivel, hogy össze vannak kötve, ezért ő is riadójelet fog kapni.
És láthatjátok, hogy a háttérben már az is szalad felém. Még létezik a karaktereknek más fajtája is. Ugyanis ezt itt a karakter beállításoknál válasszuk ki, hogy milyen legyen. Szövetséges vagy semleges. Neki beállítom azt, hogy semleges legyen. Nézelődik körbe, hiába van fegyvere, bármi, ő nem fog velem foglalkozni. Pedig ugyanaz a beállítás, ugyanúgy támadó karakter. És akkor nézzük meg még a szövetségest. Hát legyen ugyanez. Csak neki azt állítom be, hogy szövetséges. Őt nem érdekli, ő meg jön velem. Háborúzni. Gyorsan lelőtt. Szegényke. A karakter készítőt pedig itt találjuk. Adunk neki egy nevet. Kiválaszthatjuk, hogy férfi legyen nő, zombi férfi, zombi nő, legyen ő egy zombi. Tudunk neki fejet rakni, ha másmilyet szeretnénk. Zombi hajat, zombi szakát, zombi sapkát, szemüveget, felső részt, nadrágot, cipőt, nem muszáj. És el tudjuk menteni. Hozzáadjuk a könyvtárhoz. Itt van ő. Jön ilyen nagy boldogan, közeledik. Kedves szövetségesem, elfelejtve le. Megeszi a szövetséget. Jössz, puncus. I see you.
Enemy contact! You're not allowed here! You're not allowed here! Csak bevezetőnek.